vissza van. Csattints ki. Jó, vágjad. Jó, vágjad. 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 Még. Még. Szacska. Még. Ennyi elég. Vissza Most van. balra. Jó. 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 Egyenes. Igen. Menjünk. Most lehet. Másik gyógyszorított, Hogy hogy állsz? így is a dusson, Így, az ott azt elkezd ordibálni. Elég. Igen, jó. Akkor így. Jó. Oké. Még egy kicsit kanyarodj. Most jó vágja. Erre Kicsit balra. Kicsit balra. Balra. Tudod, Nézzétek, mi van nála? Gyertek, vegyük el! Ne öljetek meg, ne vegyétek el tőlem! Hagyjatok, segítség! Segítsen valaki! Ne vegyétek el tőlem, segítsen valaki! Mit vesz ki? Ez megeszi! Ne öljetek meg! Meghalt. Fussunk! Ezen már nincs mit segíteni, meghalt. Sárnakám. Na, ez az utolsó kör. Nem, még én is akarom. Utána játszunk Még Japán én is foci. akarom. Japán foci, nem miért? Édes is akarom. De még én is nem sikerült. Gyere, játszunk! De az volt jó, hogy mindig, mikor kaptam valamit, akkor volt ilyen tütit, SMS. Én voltam. Mindig vagy Steffi, vagy mit tudom én ki, vagy Ronaldo, vagy mások is. Steffi az nem. Mindig ezt értesítettek, és akkor mindig jött, hogy na, hozzam ide neked, hát mondom, hozzad. Na, jó, és mindig megkaptam, olyan jó volt, így kapok én is valamit. Igen, na lássuk azt a Gabi Évrangyalát!